been watching you. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on. Hello, üdvözlök mindenkit, én Ricskovics vagyok, és ma szeretnék játszani egy adventure mappal, amit, hát, barátaim is ajánlották, mivel hogy azt mondták, hogy nagyon jó. Hát ezért én most be is mutatom. Kezdjünk is neki. Meg is van. Megvan. Ajjaj. De jó, egyből láva. Jó kezdődik. Na mindegy, azt mondták, hogy ez pont nekem való. Olvassuk is el. Üdv az első adventure mappomon. Szabályok, ne csalj, ne rakj le blokkokat, ne üss ki blokkokat, kérlek nézd el a hibáimat, és jó szórakozást. Hát oké, kezdjünk is neki. Kicsit bemelegítünk az ugrálásra. Jó. Néma. Hát nyitva van az ajtó. Hát rendben. Oké. Nézd, hát elég jó megy. De komolyan, de talán elfogadhatóan megy. Ahhoz képest mennyire utálom ezeket a lávás ugrálós valamiket. Újra. Sikerülni fog. Sikerülni fog. Érzem. Sikerülni fog. Jaj. Már megint láva. Nem probléma, kezdjük újra. Jaj. Egyből az első után? Ajjaj. Egyébként mondtam már, hogy utálom a lávát. De most komolyan. Most ez komoly. Ne. Újra. Rocky, bemelegítünk. Jó, kezdjünk is neki. Újra. Jaj, első megvan. Második. Harmadik. Negyedik. Hetedik. Hatodik. És megvagy. Elértem az utolsó blokkot. Jó, most már csak egy ajtón kell beugrani, ez azért már tényleg nem nagy valami, ugye? Ez az! Bejutott a slime-ok. Ja, igen, nem peaceful-on játszok, bocsánat. Igen, most már tiszta. Ez még tényleg egy labirintus? De jó. Jó, akkor nézzünk körbe. Fordulj vissza. Ha, de szellemes. Menjünk tovább. A labirintusba egyenesen nem szoktam menni, úgyhogy ezt most is kihagyom. Megvan. Ez komoly, megint láva. Mint ezt tudná, hogy utálom a lávát. Nem hiszem el. Nem baj, már az előbb bemelegítettünk. Úgyhogy most sikerülni fog. Érzem az ereimbe. Erre kinyissuk. Nem, slime bro. Bowl. Vagy mi ez? Milyen gombot? Nyomd meg a gombot, de... És melyiket? Megvan. Hútyutyú. Ez azért necces volt. Na nem probléma. Nézzük is. Hát ennyi lett ez a pálya? Yeah! Ez mi ez? Gyorsasági talán? Ja, hogy ezt meg kellett volna innom! Aha, hát akkor most már értem. Na de, mindegy. Tessék. Vissza is adom a nyilvesszőidet. És végigjutottunk az adventure mappon. Yeah! De jó! Köszönjük, hogy végigjátszottad a mappomat. Remélem nem volt szörnyű. Itt pedig az izé. Hát, nekem is eléggé tetszett ez a Minecraft Adventure map. Bár kicsit rövid volt, de azért megizzasztott, főleg a lávás részeknél. Hát jó van, köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videómat is. Még próbálkozunk Minecraftos dolgokkal többször is. Mondom, ígérem, miháncs Vopsi meggyógyul, egyből kezdjük a skyblockot.
úgyhogy gyógyulást kívánok innen is neki. Sziasztok!